Kegyesen áld meg ezt a Betlehemet, a mindennapok Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon erre Betlehembe, és mindazokkal, akik itt szemlélőkre közelebb kerülnek karácsony misztériumához. A megtestesülésnek Szeretettel köszöntök mindenkit Keszthelyről, a Kis Szent Teréz bazilikából. Karácsonyra várakozunk, advent első vasárnapja van ma. Egy csodálatos szép Betlehem előtt állok, amelynek a története az, hogy Jézus Krisztus 2024 évvel ezelőtt megszületett a földre, és megváltoztatta a világ történelmét. Miről szól advent? A várakozásra. Várakozunk karácsonyra. Várakozunk a szeretet Jézus Krisztus megszületésére. Számunkra, keresztények számára, de azt gondolom minden ember számára a karácsony egy csodálatos ünnep. A szeretet, a békesség, az együttérzés, a jóság ünnepe, és mindezt Jézus Krisztus születése hozta el számunkra. Ezért is mondtam, Jézus Krisztus megváltoztatta a világ történelmét. Miért építünk Betlehemet? 1223-ban Assisi Szent Ferenc Greccióban építette meg az első Betlehemet. János barátját kérte arra, hogy hozzon szamarat, ökröt, bárányokat, szalmát, és építsenek egy nagyon szép Betlehemet, hogy ezzel is emlékezzenek Jézus Krisztus születésére, a karácsonyra. Nagyon sokan jöttek Itáliából, amikor híre ment, hogy megtekintsék ezt a csodálatos Betlehemet, hiszen előtte nem történt ilyen esemény. Az egyik itáliai látogató azt mondta, hogy úgy látta, minthogyha a jászolba fekvő kis Jézusnak a szobra megmozdult volna. Valóban sok érdekesség van a Betlehem körül, hiszen a Betlehem egy kis csoda, és egy kicsit a gyermekek énünk újra belehelyezkedik a csodába. Itt járnak Keszthelyen, feltétlen jöjjenek be a Karmelita bazilikába, nézzék meg ezt a csodálatos Betlehemet. Köszönet mindenkinek, akik ezt építették, és ezt a csodát, ezt a gyönyörű alkotást számunkra létrehozták. Ez ajándék minden ember számára, aki idejön és megcsodálja ezt a Betlehemet.